Hello, sziasztok, én KritKDS vagyok, és itt van velem Martin és Patrik, és ebben a videóban szeretnék nektek kicsit a CMTA-ról beszélgetni. Ami kérdés lenne, az szerintem, hogy megírja játszani a CMTA-n. Szóval, szerintetek mondjuk egy új játékosnak megírja? Szóval... Szerintem még meg. Szóval most úgymond, most nyílt a szerver egy 4 hete kb. Azt még a garázsok nagy része már mondjuk elfogyott, a házak még egyáltalán nem fogytak, és a limites autókból csak egy kevés fogyott el. Szóval, ha úgy nézzük, egy kezdőjátékos is, most attól függ mennyire kezdőjátékos, most egy full kezdőjátékos, aki azt se tudja mi az, hogy mit tudom én OC-cset, az mondjuk lehet, hogy nem annyira tudja, de aki már egy kicsit is ért az RP-hez, az már lehet, hogy ért az MTA-hoz, és fel tudja venni mondjuk egy alapmunkát, de ezt majd egy másik videóban fogom elmondani, hogy melyik munkát miért éri meg. Hát autókról szerintem kicsit beszélgessünk, hogy feljönnek a szerverek, egyből az első kérdés, hogy az autók mennyibe kerülnek. Szerintetek milyen autóval éri meg elkezdeni a játékot? Valaki? Milyen Na, én autóval? visszatértem. Ja, amúgy videózunk, és egyébként Halil. Ja, akkor üdvözlöm a kedves nézőket. Az a kérdés, hogy milyen autót éri meg egy kezdőjátékosnak, hogy el tudjon kezdeni a játékot. Szerinted? Hát szerintem, hát igazából én, mivel is kezdtem? Ladával kezdtem, ugye én nyitáskor még vettem. Ja, hát nyitáskor azért jó volt, hogyha volt egy ladám. Úgy akkor még ugye, vagy nem is Lada Trabant. Hát én igazából vagy Ladát vennék, vagy 2-es, vagy 1-es Golfot. Azt éri meg. Ha viszont nagyon mászkálni szeretnétek, szóval inkább akkor azt mondom, hogy kimész a bányához, és akkor van 2 körre kedved, és vennél egy kocsit, aztán ott a városba csatangolnál, akkor vegyél egy Trabantot. Ha nem, akkor meg értelemszerűen Lada, 2-es Golf, ilyenek. Ez kérdés, hát ez igazából kedvtől is függ, mert mennyire van kedved dolgozni lényegében. Hát, hogyha mondjuk valaki sokat dolgozik, mit tudom én, ilyen több órát napot, mint például én, akkor szerintem egy BMW vesztem nyugodtan kezdett. Egy M3-as. Hát, 750 is Ja, kezdett. nem is 750, ja, összekeverem, na. Ja. Ja, Azt 750, az egy korrekt kocsi. Ja, mert a Martin is úgy kezdte, hogy 750-je volt, utána abból lett neki a... Várj, ezt Martin, ezt elmondod a videóban? Martin? Tessék. Elmondod, hogy az 750. autóid hogy voltak? Hát gyűjtöttem, vettem egy BMW 750-et, teljesen olyan. PP-ztem hozzá Venomot, tettem bele 3-at, elcseréltem egy Q7-et, Q7-et eladtam 14-be, abból a pénzből vettem egy 4 Venomos Civicet. A Civicet elcseréltem egy 4 Venomos, 1 lélencszámos BMW M6-ra, a BMW M6-ot eladtam 25 millióért, plusz egy Venom chipet kaptam a másik autómba, ami egy BMW M3-as volt, és szintén olyan vettem. Abból lett egy 4 Venomos 14-es Mustangom, abból Skyline-t eladtam 31-be, és most van a 4 Venomos SL65-öm. Aha. Szóval, ja, jól lehet itt 750 kereskedni. az jó. Hát nekem is volt, de ugye én karaokén nyertem. Ja. De amúgy az Egy jó volt, ismerősünknek is ilyen volt. ment 3 napja a szerverén, meg karaokén nyertem egy 3 milliós kocsit. Az melyik? Vagyis hát A pontosabban 750 volt? mi, mert úgy volt, hogy én meg a Levi voltunk a legjobbak, ugye, és akkor mondták, hogy mi lenne, hogyha Watson Family-nek adnánk, mert ugye mi ketten voltunk. Aztán végül ugye én kaptam, mert most hát rajtam volt, de én kaptam volna, csak mínusz 200 vagy 300 ezerbe voltam, aztán ja. Aztán Martin vette át, azt úgy lett rám írva. Ja. Akkor én is elmesélem. Nekem úgy volt, hogy én rohadt sokat dolgoztam a szerveren, tehát mit tudom én, nyitás óta játszottam, feljöttem a szerverre, azt
kb. Napi 4 órákat játszottam, ez körülbelül 1-1,5 héten keresztül, ameddig összegyűjtöttem a 25 milliót, majd ismerősöm 1 millióval kipótolta, majd természetesen visszaadtam neki, és akkor ezből lett meg így az alapfordom. Utána pedig így napi szinten, vagy 2 naponta plusz egy Venomra így összedobtam a pénzt, és akkor így lett meg is mutatom mindjárt. Ha megáll az autót természetesen. Itt van, tehát 6 Venom plusz SC van rajta, Neon is van rajta, szóval hát nem mondom magam pénzesnek, mert mondjuk nektek sokkal jobb autótok van sebességbe. Én sokkal többet költöttem az autókra. És az autómra, jobban mondva. Hát jó, te igazából nem is PP-ztél, szóval még igen azért. Ja, Szóval. meg azért a játékperceim is 15 000 lassan. Nekem meg 5006. Vagy Ja. tényleg 6. 10 perc múlva 6. Szóval, ja. Ja, itt mellettem telefonál is Patrik. Nem, Trabantos ott mögöttem. Hát szóval, ja, úgyhogy ha kitartó az ember, akkor egy idő után megéri játszani a szerveren, szóval én is teljesen egyedül kezdtem el a játékot, szóval úgyhogy senkit nem ismertem innen, majd utána megismerkedtem. Lesz velem? Várjál, ez utána volt egy-két sráccal, akik az államnál voltak, ugye a Ryan, tehát tudod Martin. Azt utána összebeszéltünk, hogy veszünk egy közepes garást, majd meghirdettem, és a Martin felhívott engem, Nem. de nem a Martin, a Levi volt. A Levi felhívott engem, hogy neki lenne egy garázsa. És akkor elkezdtünk beszélgetni, majd megegyeztünk, majd így láttam livestreameket tőletek, és akkor ti nem live-osok vagytok, és akkor mondjátok, hogy ja, de és akkor elkezdtünk beszélgetni, majd így elkezdtünk egyre többet így RP-zni, majd így tök jól kijöttünk egymásra. Szóval, Azóta szoktuk, amióta Venomoztam neked, tudod. ja. Szóval igazából, hogy valaki teljesen élő kezd el a játékot, szerintem, hogyha jól tud beszélgetni, meg ismerkedni, akkor hamar be lehet jönni a játékból, hogy ne legyen unalmas. Ja. De most egyedül tényleg rohadt szar a játék, szóval, hogy dolgozni 0-24-ben, semmi értelme, meg ilyesmi, szóval így, meg több emberem így, többen jobb. Jó van, akkor ezt a kérdést kicsit kiveséztük, nem tudom, adminokról beszélgetünk? Eltudsz ide? Ja, persze. Szerintem nem kicsit, teljes mértékben szerintem A-tól Z-ig kiveséztük. Egy külön részt szerintem az adminosra tehetünk amúgy. Na, Adminottól át. Na, legyen egy jó hosszú videó. Hát, attól függ, mennyi a tárhelyem. Na, tesz azt tök kicsit. Na, Mert amúgy most mit akarunk? Egyszer terül jailbe. nem Aztán tudom. Adminokról úgy negatív, pozitív tapasztalat. Valaki mesél valamit? Inkább Nekem nincs igazából. Szóval így korrektek. neveket. Hát akkor úgy nem név szerint most így, Vagy hogy... ok nélkül bejail, aztán kivesz, aztán utána meg felhív TS, aztán visszatesz, és küldök egy logot, azt megint kivesz, hogy jó, akkor bocsi, nem volt jogos. És mindez 20 percen át azért Hát jó, mondjuk azért. nem a szívem Hát, vágya. aki engem így rám szólt, az most név szerint Tivad volt, de tényleg nem tudok róla rosszat mondani. Tehát hogy rám szólt, hogy ezt nem kéne, következőleg már lesz büntetés. Szóval szerintem az admin teamnek a nagyon nagy része az teljesen normális, mert igazából most személyes ellentétem egy admin az sincsen, szóval ez jogszerűtlen, hogy azt mondom, hogy a nagy részével még igazából szerintem mindenki tök normális, csak van akinél hamarabb kiúzzuk a gyufát, és mondjuk, mit tudom én, éppen rossz napja van, és azért rosszul ítélje meg a helyzetet, vagy ilyesmi. Hát igen, hamar szakad a cérna, aztán akkor... De egyébként, hogyha ráírunk egy adminra, akkor amint tud, vagy éppen, hogyha nincs ügybe, akkor vissza szokott írni, és segít általában. Tehát amikor volt egyszer, amikor elmentünk fegyverhajóhoz, szarrá lőtték az autónkat és megjavították, mert csak kereskedni mentünk oda. Szóval... Ja, a tuningolóhoz. Buszos? Jó, aki nem ment be. Közben nagyon durván elkezdtem laggolni. Elég hülye egy helyzet volt az. Ja. Szóval Amíg- adminokról se lehet nagyon rosszat mondani. Hát jó Ja. felmén volt, mert nem az, hogy ebből jailezett.
Ja, a hanem Hiroshi amúgy az először nekem... sokat funolt. Hát, Ja, ja mondjuk, de... várjál, megállok. De amúgy én bírom amúgy a Hiroshit. Én is, nincs vele bajom. Jó fej. Jó arc. Először mindig szólt, hogy te figyeljem kéne. Ja. Hú, bazzos, nagyon laggolok, lehet, hogy betelt a tárhelyem. Egyszerűen Az több, ott, mint az valószínű. ott egy helikopter a délin? Amúgy van egy helikopter már. Ja, most száll fel. Ja. Na, akkor ha veszi, akkor egy helikoptert is beveszünk. Gyerekek, vegyünk egy Ö, helikoptert. Az ott szép kocsi. És visszaerelni még helikopterben bírunk. Itt bemegyek alá, mindjárt rám száll. Na, téged akkor itt kidoblak. Figyelj, hogyha van pénze izére, helikopterre, akkor... Morzsát, jó, ki van nyitva. Azt vágjátok, hogy itt az első korvett kb. Van egy pár, azt hiszem szám szerint 3, nem tudom, most néztem, nem Én emlékszem nem már. tudom, én most láttam először korvettet. Amúgy Én bejelent már az új korvett. Dwayne Johnson egy jól fejtje. Na, még egy gyors témával, és közöntem le is zárnom ezt a videót, nem akarom annyira hosszúra elhúzni, mert a tárhelyem nem bírja. Szóval, szerintetek a fizetések a szerveren azok mennyire vannak úgymond balanszolva, tehát hogy mennyire jól vannak kialakítva? Egyáltalán nem. A Trashbox miatt sem. Szerintem amúgy nagyon jól vannak megcsinálva, abból a szempontból, hogy lehet kapni, ugye azért nem mondhatjuk azt, hogy hát mondjuk azért lehet mondani, hogy kevés a pénz, de szóval azt nézem én benne, hogy tulajdonképpen meg kell küzdeni azért, hogy legyen valamit. Mert ugye itt vannak a trafik is, meg hát a szereltetés is azért elég sok pénz, és azért tényleg így átadja a való életet, hogy azért meg kell küzdeni a dolgokért. Igen. Szóval csak egy sima hétköznapi munkából nem lehet venni egyszerre Skyline-t meg ilyenek. Sok Szóval idő. az úgy jó dolog. Ennyiből nagyon, hát ennyiből oké. Ez így tényleg amúgy nekem nagyon bejön, mert tényleg meg kell küzdeni. Most az nem élvezhető szerintem, Hogy már Hogy- egy nap. hogy érted, egy nap alatt azt mondod, hogy nekiesek, mint Józsi bácsi a ködnek, aztán akkor van már egy, mit tudom én, 10 milliós autóm. Hát igen, Ez fel meg egy RP szerver nem az évünk fel, hogy egy nap alatt a legdrágább autóval járkáljunk. Csak van, igen, a PP az, ami... Szóval az első nap a felkást kergette az M-öt. Ja, a felkásámet, hát, Én meg ott csúloskodtam a kukás autóval. hát jó, amúgy ez Azért nagy szív ez fájdalom tulajdonképpen volt. amúgy a PP, ez szerintem olyan, mintha időt vennél, érted? Mert lényegében most tegyük fel 3 hónap alatt gyűjtenéd lehet össze, csak mondtam egy időt, hasonlítottam, 3 hónap alatt összeadnél egy M5-re pénzt, aztán hogyha tényleg így adsz rendesen pénzt, úgymond IRL, akkor azt mondják, hogy figyelj, kapsz PP-t, szóval időt spórolsz, szóval lényegében nem is kocsit veszel, hanem időt, és abból kocsit, nem? Jó, nem olyas. Ja. Szóval most most viszonyításképpen, tehát hogyha nagyon jól csinálod a munkát a bányász, mert szerintem azt hiszem a legjobb, de majd erről ki fogok térni, az kb. 2 óránként 1 millió. Most egy nagyon átlagot, ez lehet több is, kevesebb forgalomfüggő. Szóval most 2 óránkat rá lesz mondjuk 1 millióra, és ilyen 22 milliótól kezdődik kb. Egy autónak nevezhető rendes kocsi. Igen, közlekedési eszköz. Igen. Tehát mondjuk Portba. ahhoz képest a Lada... Na, figyeld milyen szép hirdetést kaptunk itt a videóba. Na, az úgy szép. Várjál, ja, egyébként visszatérve, szóval a Lada is, ha ki van... Martin, Mond. nézd meg, és nem. Hm? Ha a Lada is ki van fullozva Nem egyébként. hallok semmit. Ja, akkor mondjad. Mondd Az, fel. aki fullozva jó gyerekek, az a lényeg. Ja. Nézd meg, Csopi, mit írtam. A Levinek Ki a volt kocsoltalom? egy amúgy, 60-os, azt hiszem, A 60-os volt hatalmas neki. pénzsomos.
Ja, a pénzsabos. Fú, hát az nagyon ment amúgy. Ja, lehagyta az én autómat Amúgy, is. amúgy lehet, hogy veszek egyet. Már most azon filózok, hogy kéne egyet venni, csak nem tudom, hogy van-e eladó. Mert amúgy ma is láttam például 2 vagy 3 ugyanolyan pénzsabosat. Csak nem tudom, hogy eladják-e az illetők. Na, jó van, viszont szerintem ezt a videót le is zárnám, mert tényleg nem tudom, hogy mennyi tárhelyem van, és nem akarom, hogy valami probléma történjen. Szóval, na, ez lett volna egy a beszélgetés az admin teamről, a szerverről, most ilyen nagyon röviden, erről többet lehetne beszélgetni, órákig lehetne beszélgetni, mint a CMT-a, de így szerintem mi ajánljuk a játékosoknak, mert jó szerver, lehet rajta RP-zni, az adminok is normálisak, megfizethetők a dolgok is, ha nem PP-zel akkor is, tehát én például így szereztem azt az autót, úgyhogy nem PP-ztem semmit. Szóval, ja, úgyhogy ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor iratkozz fel, illetve a többieknek a csatorna link is benne lesz a leírásban. Köszönöm szépen, hogy megnézted, sziasztok! Sziasztok! Hello. Sziasztok!